órai buszozás után megérkeztünk Kornya nevezetű faluba. E hely a Turzófalvi felföldön, vagyis szlovák nyelven Turzovka városától 6 kilométerre fekszik az észak-szlovákiai Csatca járásban. Célunk pedig a Zsivcsákovai zarándokhely. Ugyanis ezen a helyen 1958. június 1-én Matús Lansut erdőr egy felhőn a lourdesi szűzhöz hasonló komoly tekintetű, parancsoló, de mégis egy mosolygó, gyönyörű nőalakot látott. Ezt követően pedig 3 órás elragadtatásba esett. A férfi minden betegségéből meggyógyult és szent ember lett. Látomásáról csak 1958. szeptember 7-én számolt be. Ettől kezdve a látomás helye búcsújáróhely lett. Itt vár miránk a Turzovka feletti lucfenyőerdővel borított domb, a zarándokhely, mely egy tisztáson található. A Szűz Mária állítólag itt megjelent Matús Lasuta erdészmunkásnak. Ezt követően környékről is elkezdték látogatni ezt a helyet. 1993-ban itt épült fel a béka királynője, Szűz Mária kápolna. 2008-ban pedig itt ezen a helyen a Szűz Mária, az egyház anyja, templom alapkövét is elhelyezték. E templomot 2015. októberében szentelték fel. Most pedig részt veszünk a püspöki szentmisén. Zsitva-Besenyőről jöttünk Zarándokútra, egész busszal, Jóisten megsegített a Szűzanyával együtt. Szerettünk volna hamarébb, de nem sikerült, a Covid véget. Örülök, hogy ide is eljutottam, itt még nem voltam. Újvarból jöttünk, nagyon örülünk, hogy itt voltunk, még itt nem voltunk már több helyen, ilyen szent helyen, de itten ezt még nem láttuk, mióta föl van újítva, mert ugye régi világban nem így nézett ki. Nagyon szép a kápolna, nagyon szép és nagyon szép misében lehetett részünk, mivel hogy a püspök úr csinálta, és ez ritka esemény, nem úgy van, hogy mindig ez ritka esemény. Úgyhogy szép élményben volt részünk, köszönjük a püspök úrnak, még a többinek is a szép misét. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Egy nagyon szép szlovákiai zarándokhelyre jutottunk. Hálát adok a Jóistennek, hogy itt vagyunk, megérhettük, Covid után adott hozzá erőt. Azt kaptam ettől a zarándokúttól, hogy társaim voltak, akik csatlakoztak hozzám. Együtt mondhattuk a rózsafűzet, nagy élmény volt, és részt vehettük a Szent Misén. Megint az Úr Jézussal találkozhattunk. Ennél nem tudok csodálatosabbat, köszönöm. Most és halálunk óráján. Üdvözl légy Mária, kegyelemmel teljes, az Úr van veled.
A Zsivcsalkovai zarándokhely Kisuce egyik olyan szeglete, ahol mindenki lelki békére lelhet. A zarándokhely könnyen megközelíthető autóval is a Kornya faluban található templomtól. Fent voltunk a hegyen, szentmisét meghallgattuk, a püspöki szentmisét, és nagyon lelkiekben felemelő dolgot találtunk. Úgyhogy megtaláltuk azt, amíg jöttünk ide ezre a zarándokútra. És honnét jöttek? Mink Zsitva-Besenyőről jöttünk egy autóbusszal, úgyhogy nagyon jól éreztük magunkat, idő is jó volt, és lélekbe felemelő volt a szentmise, amit a püspök úr celebrált. Azt a szép kort megértem, 80 éves vagyok, és voltam itt a Kúzdókon, ebbe a szép misén meghallgattuk, és lelkesen örökké járunk szent helyre, ilyen zarándokhelyre. Szintén Zsitva-Besenyőről. Zsitva-Besenyőről. Szóval ez felvidéken, Szlovákiába, Érsekújvári járás, határtól, Komáromtól van 30 kilométerre. Így. Kedves nézőnk, fogadj el Zsivcsalkova zarándokhely meghívását. Itt mély lélegzetet vehet, pihenhet, imádkozhat, és sok lelkierőt is gyűjthet magának ebben az igen zavaros világunkban.